Három évnyi szünet után a Nemzetközi Kosárlabda Szövetség az idén ismét rendez korosztályos Európa-bajnokságokat. Ahogyan a koronavírus járvány előtti években, ebben az esztendőben is a B-divíziós EB a legfontosabb erőfelmérő a magyar fiú válogatottaknak. Ennek megfelelően a Váradi Kornél vezette U18-as nemzeti együttes több mint egy hónapja gőzerővel készül a július 29-én rajtoló romániai kontinens tornára. Az első hét az leginkább Pécsen arról szólt, hogy a fizikai felmérések voltak, milyen állapotban vagyunk ebben az 5,5 hétben, amit együtt dolgozunk, mit tudunk úgy javítani, hogy jobb legyen attól a teljesítményünk. Mellettem ugye előkerültek azok a taktikai alapok, amik épülnek ugye a felnőtt válogatott rendszeréhez is, hogy ezeknek a srácoknak legyen oda beilleszkedési alapjuk ugye a későbbiekben, ami nagyon fontos nekünk ebben a programban. Nagyon nagy hangsúlyt fektettünk a kondi edzésekre, hogy az állóképességünk rendben legyen. Az utóbbi két hétben pedig a taktikánkat próbáltuk csiszolgatni. Majd a kezdeti közös edzések után a válogatott az A divízióban szereplő horvátok vendégeként játszott két felkészülési mérkőzést. A második héttől már jobban, ugyanúgy megmaradt a fizikális munka, mert abban van hatalmas lemaradás, mert nagy lemaradásunk a nemzetközi elithez képest, és a fizikális munka mellett még inkább az, hogy tranzíciójátékban tudjunk minél inkább fölvenni a versenyt a nemzetközi elittel. Ott azon a hétvégén már volt edzőmérkőzésünk, ugye az horvátországi nagyon erős csapattal találkoztunk. Jó, nekik is egy ilyen, szerencsére, hogy jó kapcsolatban vagyunk velük, ugye ez egy ilyen úgymond felhozó mérkőzés volt mind a kettőnknek. Ők is mennek ezután tornákra. Mégis amit vártunk attól a mérkőzéstől, azt megkaptuk, hogy tényleg nagy testek ellen, nemzetközi szintű, magas szintű játékosok ellen hogy kell kosárlabdázni, és jól vettük ezt a lapot, jól reagáltunk a helyzetre, és ez a legfontosabb ebben a felkészülési szakaszban. Az edzőtábor második hetét Kecskeméten töltötte a csapat, ahol a Stojan Ivkovics irányította nagy válogatottal közösen készülhettek a fiúk. Ez nagyon jó élmény volt, ugye volt már többször is, úgyhogy velük készültünk közösen, és próbáltuk nekik is segíteni, meg ezáltal mi is fejlődtünk, hogy velük voltunk, ez egy hatalmas élmény volt szerintem mindenkinek. Nagyon sokat tudtunk tanulni tőlük, tudtunk tapasztalatokat szerezni, hogy láttuk, hogy milyen szintre kell elérnünk éveken belül. Nagyon sokat tudtunk tanulni azokból a meccsekből. Ez szerintem egy fiatal játékos élete, vagy azokkal a játékosokkal, akik nekik példaképek és kivívnak, elég nagy elismerés már ugye az európai kosárlabdázásban, hogy kétszer ott vagyunk az EB-n, most ugye vannak ott, akik oda, ennek egyre többen külföldre, BL játékosok, és ez szerintem egy hatalmas löket, nekik érezni is lehet a munkájukon, és ez egy hatalmas fejlődési élmény. Köszönjük Stojan Ivkovicsnak is, hogy tényleg ő is figyel itt a srácokra, és próbálja ezekkel még plusz motiválni, és reméljük, hogy ebből nagyon sokat fognak tanulni a későbbiekben is. Jó dolgokat visznek magukkal ebből az egy hétből is. Miközben pillanatnyilag még a közelgő Európa-bajnokság van a fókuszban, a szakmai stáb és a játékosok szeme előtt már ott leveg a jövő évi debreceni U19-es világbajnokság is. Azért a fejünkben van, ez még eléggé messze van, de arra is vannak céljaink már, azért dolgozunk, hogy ott is versenyképesek legyünk, és meg tudjuk mutatni, hogy mit tudunk. Azt gondolom, mindenki arra fókuszál a legeslegjobban, hogy azt már nagyon várja mindenki, ugye ez először fordulhat elő fiú utánpótlás csapattal, hogy világbajnokságú legyünk. Szerintem mindenkinek az a célja, hogy jól hely tudjunk állni. A felkészülés utolsó szakaszában a mieink Belgium, Montenegro és Szlovénia válogatottja ellen szereztek fontos tapasztalatokat. Utóbbi ellen igen értékes győzelmet. Minden ellenfelünk magasabb szintű kosárlabda kultúra, mint ahol mi most tartunk, és pontosan ez is volt a cél, hogy megkapjunk egy olyan reális képet, amiben előre kell lépnünk mind erre az EB-re, mint pedig arra, hogy jövőre versenyképes csapatunk legyen a VB-n, hiszen ugye a végső cél az ez. Ehhez hinnünk kell a fejlődés, mert én azt veszem észre a srácokon is, hogy ők is hisznek ebben, és kiteszik magukat maximálisan, és minden terhelésre, minden adott feladatra jól reagáltunk eddig, és ez a legfontosabb, hogy legyen olyan karakterünk, amivel képesek vagyunk harcolni a nálunk jobb csapatok ellen.